kellemesen rúgja. Nagyon ügyes vagy, Sanya. Cseréljetek helyet. Ki nem volt még, aki A szeretne? Nándi tekerni és a Sanya indi. Nem jön, akkor vidd az ahhoz tekerni szeretnél? Igen, mert cserélnek. Jó. Ja, Gyere, bocsánat. Anna. Anna, gyere. Ujjadat dugd bele a két székbe, azzal, és hagyjad, hadd tekeredjen. Mint mindenkinek tedd le az autót, Sanya, a földre tedd le az autót. Úgy elkészülni, vigyázz, rajt! Na, a Máté, a második páros is készen van, ügyesek vagytok. A Nándi meg a Sanya páros is kész. És mindjárt készen lesznek a Benikék is. Nem baj, ha délután gyakorlatilag jó.